She sits alone, looking out the window in a rocking chair. Sweet daddy me for 7 years. She'd been... Na, sziasztok! Már megint egy dízelfűtő, de most ez a Banggoodról, és ráadásul ez egy magasabb kategória, egy nagyon kicsivel több az ára, mint az eddig bemutatott alapverzióknak, de ahhoz képest jóval több mindent kínál, úgyhogy elég nagy reményekkel vagyok vele kapcsolatban, mert hogyha mindazt tudja, ami a leírásában szerepel, akkor ez lesz a jövőben a lakókocsinknak a fűtése a téli időszakban, méghozzá azért, mert az eddig nálam járt alapverziókhoz képest ez egyrészt egy ilyen full műanyag házban van, ebből kifolyólag így könnyen hordozható és időjárásálló is, tehát akár kint is elhelyezhető kültéren, és ezáltal akár egy sátornak vagy a lakókocsinak a fűtése is tud úgy lenni, hogy nem bent helyezed el beszerelve, hanem kint, és így ezáltal a gép működésének a zajai meg egyéb melléktermékei ugye nem bent képződnek, és így sokkal halkabban működtethető, és ez segíti az is, hogy ellentétben az általános gyakorlattal, hogy a dízelfűtőknek itt alul szokott lenni a kipufogó kivezetése, meg a friss levegő bevezetése is, ezáltal tényleg csak így fixre szerelve lehet üzemeltetni. Ennek minden ki- és bevezetése az elején, illetve a hátulján található, tehát tényleg meg lehet vele azt csinálni elvileg, hogy tényleg csak így oda teszed valahova, előre-hátra csatlakoztatod, és már működik is, tehát nem kell fixre beépíteni valahova. Ráadásul egy csomó extrát is kínál, például a távirányítója kijelzős, és a távirányítóban van hőmérsékletszenzor, ami azt a célt szolgálja, hogyha kint tartod magát a gépet, akkor is a távirányító bent érzékeli a hőmérsékletet, így a bent beállított hőmérsékletet tudja tartani. A távirányítóban van szénmonoxid szenzor is, szóval elvileg így full biztonságos. Elvileg még azt is tudja, hogy érzékeli a légnyomás által, hogy milyen tengerszint feletti magasságon vagy, és ahhoz automatikusan hozzáállítja az üzemanyag befecskendezést, hogy ne csökkenjen a teljesítmény, szóval elvileg még ilyen magashegyi túrákon is használható, és ráadásul a leírása alapján, meg a Banggoodon megnéztem a vásárlói véleményeket, azt írják, hogy halkabb az üzemanyag szivattyúja, mint a korábbi verzióknak. Na, erre is kíváncsi vagyok, mert igazából nekem itt a műhelyben van egy ilyen régebbi fajta dízelfűtő, és azért az elég hangos, hogyha ez nem, akkor azért az is egy igen komoly pluszpont. Úgyhogy na, nagyon sokat ígér, éppen csak egy kicsivel több pénzért, és hogyha tényleg ezt tudja, akkor ahogy mondtam, ez lesz a lakókocsinknak a fűtése, úgyhogy baromi kíváncsi vagyok, hogy hát be tudja tartani az ígéreteit, úgyhogy ebben a videóban ezt fogjuk megnézni közelebbről. Tartsatok velem! Van egy használati útmutató, van benne angol nyelv is, hát magyar nincs. Meg azt nem is mondtam az előbb, hogy kétféle verzióban kapható egyébként, a linkjét szokás szerint berakom a leírásba, ott meg tudjátok nézni, meg is lehet venni, ingyen szállítás, meg minden. Kétféle verziója van, az egyiknek van ez a hőmérséklet és szénmonoxid érzékelős full funkciós távirányítója, a másik verzió az csak egy ilyen egyszerűbb távirányítóval bír. A kettő között 6-7 ezer forint különbség van, szerintem annyit már nem érdemes megspórolni azon, hogy egy sokkal jobban használható gépet kapj ezáltal a komolyabb távirányító által. Na mindegy, a lényeg, hogy angol nyelvű használati útmutató van hozzá, hogyha nem tudsz angolul, akkor azért egy Google fordítóval ez könnyen lefordítható, és azt az előbb nem is mondtam, hogy telefonos applikációja is van, az App Store-ból letölthető, majd ezt is nézzük, ott is egy csomó funkciót lehet állítani, meg időzíteni, meg nem tudom én, ezt meg fogjuk majd nézni, de először nézzük akkor, hogy mit adnak. Ez a része, ez, ami jár hozzá, ez viszonylag szokványos, általában ez van az ilyen dízelfűtőkhöz. A meleg levegőnek egy ilyen körülbelül 1 méter hosszúra kihúzható ilyen gégecső, ennek a végére szerelhető egy ilyen
forgatható, kifolyó irányt lehetővé tevő ilyen kimenő rész, ez beépíthető a falba, vagy a lakókocsinak a falába, vagy igény szerint ahova kell. A hideg levegő beszívásához van neki egy szintén ilyen kihúzható, hajlítható gégecső. A kipufogó csöve az körülbelül egy ilyen 50-60 centi hosszú, és a végére van egy kipufogó dob is. Egyébként, hogyha ez nem lenne elég, mert úgy akarod beépíteni, hogy hosszabb kipufogóra van szükség, ugye arra ezeknél mindig figyelni kell, hogy a kipufogó is eléggé fel tud forrósodni, tehát bőven 100-150 fok fölött is tud lenni, tehát mindenképpen a kipufogót, hogyha beépíted egy épületbe, van egy korábbi videóm, ahol ide a műhelybe beszereltem egy másik dízelfűtőt, itt berakom a linkjét, meg tudod nézni, ott látszik, hogy építettem be, hogy vezettem át a falon hőszigetelő anyagbéléssel a kipufogót. Erre fontos odafigyelni, hogy nehogy gyúlékony anyagokkal érintkezzen, mert a kipufogó nagyon forró tud lenni, de a lényeg, amit mondani akartam, hogy ilyen kipufogó csőből ennél sokkal hosszabbat is lehet utólag beszerezni, hogyha szükséges, mert olyan helyen úgy akarod elhelyezni, meg ezekből az egyéb csövekből is lehet hosszabbat beszerezni, hogyha kell. Hogyha valahova be akarod építeni, akkor szerintem ezek ilyen tartókonzolok, meg mindenféle a csövekhez mindenféle bilincsek, a csövek felszereléséhez mindenféle bilincseket adnak az alapcsomagba, és az elektromos csatlakozása pedig kétféle lehet, ugye ezek 12 voltos működésű berendezések, tehát közvetlenül akkumulátorról is lehet üzemeltetni, ahhoz van egy ilyen kis csatlakozókábel, de hogyha te egy olyan helyen akarod üzemeltetni, ahol van 230 voltos vezetékes áram, akkor adnak hozzá egy ilyen adaptert, amivel simán a konnektorba be lehet dugni, arról lehet üzemeltetni. Ez jó, régebben csak ilyen 12 voltos csatlakozás volt az ilyen dízelfűtőkhöz, mostanában szerencsére már adnak hozzá ilyen adaptert is, hogy gyakorlatilag kétféle áramforrásról lehessen üzemeltetni, meg van még itt egy kábel, ami pedig ennek a kontrollernek a máshova felszerelését teszi lehetővé, tehát ez innen a helyéről kipattintható, és akkor majd megnézzük, a belsejében van egy csatlakozó, és akkor ezzel a kábellel ezt a kipattintott, meghosszabbítva ezt a kipattintott kijelzőt máshova fel lehet szerelni, és akkor innen egy vezetékes módon ezt máshova felszerelve is lehet üzemeltetni, de igazából mivel ez a Jobbik távirányítós verzió, ezért mivel ez a maga a távirányító is szinte minden funkciónak a vezérlését lehetővé teszi, szerintem olyan nagyon nem lesz erre szükség, hogy ezt máshova szereljük fel, de minden esetre van rá lehetőség, és hát tulajdonképpen ennyit tartalmaz a csomag. És ez amúgy a H-Calorie Toolbox nevezetű gépe, itt ezen az oldalon van is rajta egy Toolbox felirat, és szerintem azért így hívják, mert hogy ugye ez, ahogy mondtam, egy ilyen műanyag, teljesen műanyag házban van, ami olyan, mintha egy szerszámos láda lenne, a Toolbox azt jelenti angolul, mert hogy ilyen egyszerűen kinyitható, és akkor itt már is megtekinthetjük, hogy mit tartalmaz az egész. Hát ugye ez a szokványos ilyen dízel fűtő modul, ezt most nem fogom szétszedni, ennek a belsejében egy olyan berendezés található, ami a dízel üzemanyagot elégeti, egy fúvókával befecskendez egy égéstérbe, és ott azáltal egy ilyen alumínium hűtőbordákkal ellátott, erről rakok be ide képet, hogy mégis ez hogy néz ki, egy ilyen hűtőbordákkal ellátott, vagy hát hőátadó bordákkal ellátott alumínium öntvény égéstérnek a belsejében ezt elégeti, és a hűtőbordák külsején pedig egy ventilátorral átfújja a levegőt, és az a levegő ott felmelegszik, és az a meleg levegő fog itt hátul távozni, de az égéstérnek és annak a résznek, ahol a
fűtésre szánt levegőt felmelegíti, semmi köze egymáshoz, tehát semmi köze, ez két teljesen külön körön van. Van egyszer, ahogy az égéshez beszívja a levegőt, és hátul a kipufogon kifújja, és van, ahol a melegíteni való levegőt beszívja, és azt egy másik helyen kifújja, ez teljesen két külön kör, tehát semmiképpen nem tudja az égés terméket a beltérbe befújni, mert az két teljesen külön körön van. A lényeg, hogy itt belül lezajlik az égés, az felmelegíti ezt az alumínium hűtőbordákkal, vagy ilyen hőátadó bordákkal ellátott testet, és annak a külsején átfújt levegő pedig felmelegszik, és ezáltal fűt a berendezés, és itt van benne az üzemanyag szivattyú, egy ilyen rugalmas gumi felfüggesztésen, majd meglátjuk, hogy ez milyen elven működik. Általában ezekben ilyen membrános szivattyú van, ami a működése elvéből adódóan kattog, miközben működik. Meglátjuk, hogy ez is olyan, meg meglátjuk, hogy ha esetleg olyan, akkor ezzel a rugalmas felfüggesztéssel mennyit sikerült elvenniük a hangosságából. És, amit mondtam, itt van ennek a kijelzőnek a csatlakozó vezetéke, ezt itt szét lehet húzni, és akkor ezzel a vezetékkel meg lehet toldani, és akkor körülbelül egy ilyen 1-1,5 méter távolságban messzebbre föl lehet szerelni bárhova a falra ezt, hogyha leszereled a gépről. Meg még az is látszik, hogy itt a kipufogó egy ilyen hőszigetelő anyaggal be van vonva, hogy itt belül ne tudjon semmit megolvasztani, meg még itt látszik az üzemanyagtartály, ami meglehetősen nagy, a leírás alapján ez egy 6 literes üzemanyagtank, az akár több napra is elég lehet, attól függ, hogy milyen fokozattal üzemelteti az ember, egy jó nagy üzemanyagtartály. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi, ezek a gépek viszonylag egyszerű szerkezetek, ezért olyan nagyon nem is hajlamosak egyébként a meghibásodásra. Na, gyorsan megmutatom, hogy mi hova megy. Hátul van a kimeneti oldal, úgymond, tehát a hátuljára kell felszerelni egyrészt a kipufogót, másrészt a meleg levegő, a fűtésre szánt meleg levegőnek a kimenő csövét. Ezeket a hozzá kapott bilincsekkel lehet felszerelni. Az elejére pedig jön az égéshez szükséges levegőnek a beszívó csöve, ehhez van egy ilyen kis egyszerű szűrő is, hogy legalább rovarok meg ilyen nagyobb dolgokat ne tudjon beszívni az égéstérbe, és itt pedig ez a rácsos rész, ahol beszívja a felmelegíteni kívánt levegőt. Ugye ez tulajdonképpen üzemeltethető úgy is, hogy bent itt a beltérben működteted, ahogy én itt a műhelyben. Mondtam, arról van egy videó, ott meg tudjátok nézni, hogy az hogyan lett itt beüzemelve és hogyan működik. Úgy valójában gazdaságosabban tud működni, hiszen nem kinti hideg levegőt kell felmelegítenie és utána azt befújni a beltérbe, hanem a benti levegőt keringteti, és azt kell csak mindig melegíteni, úgy valamivel hatékonyabban tud működni. Cserébe viszont, hogyha kint helyezed el, és kinti levegőt szív be, akkor, és a meleg levegőt fújja be a helységbe, úgy ugye hidegebb levegőt kell felmelegítenie, kicsit gazdaságtalanabbul üzemel, de egyrészt akkor nem kell a beltérben elhelyezni, nem kell azzal szórakozni, hogy hogyan tudod a falon keresztül a kipufogót úgy kivezetni, hogy az ugye mindenféle tűzveszély elkerülve tudjon kimenni, hanem eleve a kipufogó is kint lesz, hiszen a gép is kint van. Meg ráadásul úgy az üzemeltetésnek a hangja sem fog bent hallatszani, de cserébe úgy, mivel a kinti hideg levegőt kell felmelegítenie, úgy valamivel kevésbé lesz hatékony a berendezés. A leírása alapján egyébként 8 kW-os, hát ezt azért fenntartással kell kezelni, jellemzően azért egy kicsivel kevesebb szokott ez lenni, de ha 5-6-ot tud, az is valójában egy baromi nagy fűtőteljesítmény, és akkor emellett egy ilyen óránként a maximum fokozaton is egy fél liter körüli dízel fogyasztással, ami valójában meglehetősen kevés, hogyha azt veszed, ahogy nekünk a lakókocsiban
gázos fűtés van, propánnal működő beépített konvektor, és hát, hogyha úgy igazán hidegbe az ember megküldi, akkor a néhány nap alatt ki tud fogyasztani egy 11 kilós palackot, aminek a feltöltetése 20 000 forint fölötti összeg. Tehát azért a fogyasztásban vagy költségben az jelentős, és arról nem beszélve, ami miatt én mindenképpen az ilyet sokkal jobban tudom ajánlani a lakójárművek vagy sátrak fűtésére is, mint a gázos megoldást, hogy propánpalackot az országban elég kevés helyen lehet töltetni, dízelt meg minden benzinkúton lehet venni, tehát sokkal egyszerűbben, könnyebben beszerezhető ezeknek az üzemanyaga, ezért gondolkodom én is abban, hogy a jövőben egy ilyen géppel oldjam meg a lakókocsi fűtését, de ami nagyon fontos, hogy vajon mennyire hangos, azt majd mindjárt megnézzük. Itt az adapternek a másik oldalát bedugtam már a konnektorba, ezt meg ide az elején van egy csatlakozó, egyből fel is éled a kijelző, elindul a ventilátora egyből, és mindjárt el fog indulni a szivattyú. Most ugyan nincsen még benne üzemanyag, de azt már most meg tudjuk hallgatni, hogy mennyire hangos. Itt érződik, hogy itt beszívja, és itt hátul kifújja a levegőt, bár most még csak ilyen alapjáraton megy. És akkor itt a távirányítón is egyből látszik ugyanaz, ami a kijelzőn. A távirányítón a fokozat állítható végül is, és a belső hőmérsékletet pedig mutatja. A zsebemben volt eddig, úgyhogy most 19 fokot mutat. Aha, most elindult a szivattyú. Hát valóban sokkal halkabb, mint a korábbi gépeken, ilyen fűtőkön, amit eddig próbáltam. Ilyen sokkal tompább, sokkal halkabb. Ugyan hallatszik, hogy ez is ilyen membrános, de tompább a kattogása, halkabb a hangja. Na és nézd meg, most teljesen kikapcsolt állapotban van, és a távirányító is, de a távirányítón van egy külön kibekapcsoló, hogy nem erüljön folyton, és hogyha a gép teljesen kikapcsolt állapotban van, akkor is a távirányítóról be lehet kapcsolni, tehát nem kell kimenni akkor se, és beindítani a gépet, hogy utána távirányíthast, hanem a teljesen kikapcsolt állapotból is a távirányítóval be lehet kapcsolni. Itt nyomtam az on-off gombot, és már indul is. Látod, színes a kijelző, itt mutatja is, hogy a levegőáramlás már megindult, és azt is mutatja, hogy ugye a fűtés az 4-es fokozatban van, itt a távirányítón a plusz-minusz gombbal ugye lehet állítani, és egyébként az is jó benne, hogy 10 fokozatban állítható a fűtési teljesítmény, általában az ilyen régebbi típusú ilyen fűtőknél inkább csak 6 fokozat szokott lenni, és látod, így a távirányítóról ez vezérelhető, és még itt az látszik, hogy a CO szenzornak is itt mutatja az értéket, hogy 0 ppm szénmonoxid koncentráció van itt benne, és itt a távirányítón át lehet állítani, hogy a belső hőmérsékletet akarjuk-e látni, vagy a fokozatot akarjuk-e látni. Itt van a telefonos alkalmazás, igazából csak le kellett tölteni a Google Play áruházból, és feltelepíteni, és akkor egyből Bluetooth-on csatlakozik a kütyühöz. Itt van, amit mondtam, ez a high plateau, tehát ezt be kell nyomni, hogyha nagy tengerszint feletti magasságon üzemelteted, hát én most nem. Akkor azt mondja, hogy itt lehet külön kapcsolni a ventilátorát, külön lehet kapcsolni a fűtőrészt, ahhoz ugye aktiválni kell a készüléket. Itt egyébként mutatja a különböző értékeket, hogy milyen fokozaton van elvileg, de most ugye nincs bekapcsolva, és akkor nézzük meg még, hogy itt miket lehet állítani. Van neki olyan, hogy timer, tehát hogy be lehet azt is állítani, hogy tulajdonképpen be lehet állítani egyfajta időzítőt, hogy mikor induljon, mikor
álljon le, és hogy ezt ismételje. Például, hogyha mondjuk te minden nap azt szeretnéd, hogy a műhelyedben reggel 8-tól délután 4-ig meleg legyen, akkor mondjuk beállítod, hogy 3-4-8-kor automatikusan induljon el, mire te odaérsz a műhelybe 8-ra, már felmelegszik, és akkor automatikusan utána meg mondjuk 3-4-4-kor leáll, és akkor nem kell ezzel se foglalkoznod, tök automatikusan csinálja ezt is. Akkor itt lehet Celsius, Fahrenheit, láb és méter mértékegységek között váltani. Azt mondja, hogy meg lehet nyelvet, kínai, angol, német és francia nyelvet választani. Na, barátaim, H-kalori Toolbox dízel fűtő. Erről most ennyi. Igazából úgy döntöttem az alapján, amit láttam meg, hogy amilyen halk, meg amit tud, hogy ez lesz a lakókocsink fűtése ezentúl a téli időszakban. Arról, hogy ezt oda hogyan fogom bevezetni, és hogyan fogom üzemeltetni, arról majd egy külön videót fogok csinálni, mert azt még pontosan ki kell találnom, úgyhogy az majd később jönni fog. Most ennyit tudtam nektek erről elmondani. Én teljesen meg vagyok vele elégedve, ahhoz képest, hogy mennyire átgondolt, meg hogy mennyivel többet tud, főleg ezáltal a távirányító által, ugye, amiben hőmérséklet meg szénmonoxid szenzor van, meg ezzel minden vezérelhető, meg azt nem is mutattam még, hogy egyébként beépített akkuja van és USB-C-vel tölthető, hogy ahhoz képest alig kerül többe, úgyhogy szerintem ez egy jó választás lehet, hogyha ilyet keresel, főleg, hogyha mobil használatra, tehát hordozni akarod, és sátort vagy lakójárművet akarsz vele fűteni, úgyhogy ezt kívül helyezed el, akkor ez egy eléggé jó megoldásnak tűnik. Ez sokkal használhatóbb olyan célra, mint azok a fémdobozos, hagyományos kialakítású dízelfűtők. A tartozékai azok nagyjából ugyanazok, mint a többinek, de igazából azok is elfogadható minőségűek, úgyhogy szerintem rendben van. Ahogy mondtam, a linkjét berakom a leírásba, ott meg lehet nézni, meg is lehet venni. Nekem már a Banggoodról is több minden jött, és semmivel nem volt eddig probléma, meg viszonylag hamar ki is szállítják, úgyhogy szerintem lehet tőlük nyugodtan rendelni. Úgyhogy na, erről a kütyűről most mára ennyit. Remélem, hogy hasznos volt, hogyha mondjuk pont ilyen vagy ehhez hasonló berendezést keresel, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, mobiltelefonon bejelentkezve hype-ot is tudsz nyomni az első héten, hogy többekhez eljuthasson a videó, és iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ehhez hasonló témák is jönnek a jövőben is. Sziasztok!